Itt a Momentum új megélhetési víziója. Oh yeah! Sziasztok, én Tompos Márton vagyok, ez itt pedig az XYZ, a Momentum vlogja. Tudjátok, amikor azon agyaltam, hogy hogyan lehetne a legjobban megragadni azt, hogy Magyarországon a megélhetésünkhöz milyen érzések, intézkedések, programok kapcsolódnak, akkor azért elég sok szempont jött be. Meg lehet nézni például a fizetések helyzetét. De azt is ki kell mondanunk, hogy növekvő béreket csak versenyképes vállalkozások képesek kifizetni. A munkáltatók évek óta követelik a béreket terhelő járulékok csökkentését, azok ugyanis lényegesen magasabbak Magyarországon az Európai Uniós átlagnál. Vagy meg lehet közelíteni például szociális szempontból is, hogy az állami ellátórendszer mennyire képes segíteni azokon, akik tényleg bajban vannak. A szakemberek nem ismerték fel időben, hogy ki kell emelni a családból az éheztetett és megerőszakolt gyerekeket. Nap mint nap láthatjuk, ahogy a szociális ellátók, a munkát segítők, ha esik, ha fúj, mínuszfokban és rekkenő hőségben is megállás nélkül dolgoznak. De ez még mindig csak egy szempont, hiszen meg lehet nézni azt is, hogy például a kormányzat hogyan próbálja elősegíteni a munkahelyteremtést, ami ugye a megélhetés egyik alappillére. A magyar ipar húzóágazatát és ezáltal a magyar gazdaság gerincoszlopát az autóipar jelenti. Ez is fontos, de volt egy olyan általánosabb érzés, amiről azt gondolom, hogy a legnagyobb problémája a hazai megélhetésnek, illetve az egyik legfőbb kiváltó oka annak, amiért ilyen sokan elmennek Magyarországról. Ez pedig a bizonytalanság. Hadd meséljek egy rövid történetet arról, hogy mire is gondolok. Ismerjétek meg Lillát. Lilla egy magyar kisvárosban él, 8 éves fiával, aki a helyi általános iskolába jár. Lilla 2011-ben végezte el a bolti eladói képzést, álma pedig az volt, hogy egy saját ruhaüzletet nyit. Tőkét azonban nem tudott szerezni ötletéhez, így először a város egyik élelmiszer kisboltjában kezdett el dolgozni. Se baj, gondolta, így is megoldom majd. 2013 nyarán azonban minden megváltozott Lilla számára, mivel a július 1-től életbe lépett trafiktörvény miatt munkahelyén sem lehetett többé dohányt árulni, Lilla pedig a bevételkiesés miatti leépítés áldozata lett. Eladói munkát pedig csak a város szélén lévő szupermarketben talált. Se baj, gondolta, így is megoldjuk majd. A helyzetet azonban tovább nehezítette, hogy Lilla fiának iskoláját 2014-ben összevonták egy másik intézménnyel, ami a város túlfelén volt, így Lilla is csak részmunkaidőt tudott vállalni a sok utazás mellett. Se baj, gondolta, így is megoldjuk majd. A következő év március közepétől azonban a szupermarketnek is be kellett zárnia vasárnaponként, így Lilla részmunkaidősként ismét elvesztette állását. Bejelentkezett a helyi munkaügyi központba, eladói állást azonban nem találtak neki, így a kötelezően felajánlott közmunkát kezdte el végezni. A közmunkából azonban nem tudtak megélni, így Lilla most családi segítség mellett németül tanul, hogy külföldre mehessen fiával a kinti rokonokhoz. Ezt már nem tudta megoldani. Erre persze lehet azt mondani, hogy ugyan már nem tudhatjuk, hogy hány háztartás van tényleg ilyen helyzetben. Lehet, de hadd fordítsam meg. Szerintetek az normális, hogy ha csak néhány tucatnyi háztartás is, de van, aki ennyit szív azért, mert olyan intézkedéseket hoznak, amik elméletben a munkahelyteremtést támogatnák? Szerintem nem, és pontosan ez a lényeg, hiszen nem tudhatod, hogy mikor jön egy új trafiktörvény, egy vasárnapi boltzár, egy energetikai különadó vagy egy reklámadó, esetleg egy új földtörvény, és lehetetleníti el teljesen az életkörülményeidet. Ez viszont egy olyan bizonytalanság, ami nyilván egy rakás embert elüldöz az országból. Mi a Momentumban viszont pontosan azért alkottuk meg a megélhetési víziónkat, hogy bemutassuk, létezhet olyan állam, amelyik stabilitást nyújt és elősegíti az egyéni, illetve közösségi fejlődést. Ennek egyik első pillére, hogy bárki bármilyen életszakaszban tudjon tanulni, legyen szó a 8 általános befejezéséről, egy nyelvvizsgáról, szakképesítésről, vagy akár egy programozói átképzésről. Ezzel pedig lehetőség nyílik arra, hogy minél több olyan cég kerüljön Magyarországra, amelyik világszínvonalú technológiát alkalmaz, és ne Európa összeszerelő műhelye legyünk. Csak ennyit tudsz! Nem, ehhez csatlakozik még egy kiszámítható, átlátható és minimális adminisztrációval járó adórendszer is, ahol új szabályozásokat, illetve adónemeket évente csak egyszer, egy csomagban lehet bevezetni, az érintettekkel való konzultáció és egy adaptációs időszak után. Ja, és egy progresszív, több kulcsos adórendszer lenne a mostani helyett, nem véletlenül.
A progresszív jövedelemadó sokkal méltányosabb az alacsonyabb jövedelműek javára, és nyilván terhesebb a magasabb jövedelműek. De nem csak a gazdasági, hanem a szociális oldalát is erősítenénk a rendszernek, az ország minden egyes pontján elérhetővé téve az oktatási, egészségügyi, mentálhigiénés és szociális intézményrendszert. A hátrányos helyzetű térségekben pedig csemintára kialakítanánk egy olyan tanácsadói programot, amelynek a feladata az lenne, hogy a már meglévő támogatások összehangolásával elérje, hogy a fejlődés tartós maradjon. Mindennek forrása a közmunkaprogram átalakítása lenne. Ehelyett mentorálást és képzést nyújtana. A munkaügyi központok pedig segítenének a pályakezdők, az 50 fölötti álláskeresők, a gyesről visszatérők, a romák, a megváltozott munkaképességek és bárki más támogatást igénylő számára, hogy megtalálja a megfelelő álláslehetőséget, illetve fel tudjon készülni az interjúra, illetve folyamatosan figyelnék az álláskereső fejlődését és előremenetelét. Mi így képzelünk el egy a megélhetést segítő államot, de kíváncsiak vagyunk arra is, hogy ti hogyan látjátok a kérdést. Szerintetek a bizonytalanságon kívül milyen tényezők játszanak még közre? Kommentelni és megosztani tudtok lent, feliratkozni oldalt, találkozunk a jövő héten. Sziasztok!